Sziasztok, Ádám vagyok, a Tech2-t nézitek, és az Asus Zenfone 5 játékos képességeit fogjuk ebben a videóban boncolgatni, méghozzá a Dead Trigger 2 játékkal. Ezt most indítjuk, maga a Zenfone a legerősebb kiépítés, tehát HD kijelző mellé 2x2 GHz-es Intel Atom Z2580-as processzorjár, illetve ez a modell 2 GB RAM-mal és 16 GB háttértárral van felszerelve, tehát mondhatni, egy igen erős középkategóriás modellről beszélhetünk. Amint látható, az első indítás nem a leggyorsabb, de várhatóan mindjárt már valamelyik játékban találjuk magunkat. Amint látható, hogy a térképnél minimális akadozást már tapasztalhatunk, mindjárt meglátjuk majd, hogy teljesít gyakorlatban a játék. Settingsbe, ahogy bementünk, performanceben láthatjuk, hogy low van megadva, az az alacsony, ez az autodetect alapján, de mi azért is átállítjuk ezt high-ra, azaz magas részletességűre, ami azt igényli, hogy újraindítsuk a játékot. Ezt meg is tesszük, várhatóan ezután már magas részletesség mellett lehet majd játszani. Egy rövid autentikációs rész is, mert mindjárt ott is vagyunk, ahol az előbb voltunk. Szerintem a leggyorsabb játék így ebből a szempontból, azt el kell könyvelni. Ez tény, illetve hozzá kell tenni az Asus-szal kapcsolatban, hogy itt hátul rendkívül melegszik a készülék, illetve hát itt az előlapon is. Azért érződik, melegíti a kezemet rendesen. És itt a settingsben így van látható, hogy immáron már legmagasabb grafikai teljesítményt kapjuk elvileg. Keressünk is valami szimpatikus küldetést. Amelyet el is indítunk. Nyilván itt is most várnunk kell, egy kicsit még betölt a játék. Ez egyébként más készülékeken sem a leggyorsabb, sajnos. Így nem feltétlenül az Asus Zenfone hibája az, hogy eléggé sokat kell várni egy játék elindítására. És már megy is. Hát itt látható, hogy helyenként azért minimálisan szaggat. Bár az elején szaggatott, itt már most igazából egyre jobb, kevésbé jellemző az akadozás, és tulajdonképpen hibátlan játékélményt tudunk összeszedni, ami nagyjából annyit jelent, hogy nincs probléma a játék közben, nem akar akadozni, aminek köszönhetően nem romlik a játékélményünk sem.
Amint látható, tehát legmagasabb grafikai részletesség mellett is tökéletesen lehet játszani az Asus Zenfone 5 készüléken a The Trigger 2 játékkal. Kövessetek minket továbbra is a Tech2-n, sziasztok!